A műsor és a tehetségek támogatója az iStyle. A műsort az OMV tölti fel energiával. Artisius. A dal érték. A produkciót támogatta az OTP Bank. A dalfutár mobilitási partnere a Renault. FISZ.hu. Elégedett leszel. A kulturális inspirációt szállította a Magyar Nemzeti Múzeum Közgyűjteményi Központ. Unika. Együtt egy jobb életért. Itt az idő felfrissülni. A dalfutár támogatója a Coca-Cola. A mai zenészek egyik dilemmája, hogy a számítógépek monitorain a legapróbb részletekig láthatóvá vált a zene. Olyan tökéletlenségeket is észrevehetünk így, amiket a fülünkkel nem hallanánk hibának. A zenei szoftverekkel persze el is érhető, hogy minden hang 100%-ig pontos legyen, mi is gyakran találkozunk ezzel a filozófiával a dalfutárban. Mai producerünk ehhez képest az élő lüktetésű, együtt lélegző felvételekben hisz, így erről fog szólni ez a stúdióra. Derűs férfi napra számítok ma, amikor is, nem árulok el titkot, ha azt mondom, hogy férfiak özönlenek be a ProVibe stúdióba, Attis birodalmába, szevasz öreg, majd mindjárt visszaengedlek. Zeneszerzőnk, szövegírónk, énekesünk, producerünk is férfi személy. Ráadásul gyakorlott dalfutárnézők pontosan tudják, hogy ha itt ülök, akkor ott valószínűleg zenekar van, tehát producerünk zenekarral dolgozta föl a dalt, nem olyan túl nagy meglepetésünkre. Zeneszerző, közel áll a szívemhez, első zenekarunkat együtt alapítottunk, ő az akkor magunknak adott becenevet azóta is hordozza, ő Gál Bugi Csaba, méghozzá azért Bugi, mert mi voltunk a B4-en, azaz a Bagoly Bugi Blues Band. Ezt utoljára mondtam az örökké valóságnak. Bizonyára emlékeztek, hogy egy gitáremberről van szó. Ő nem látta még a szöveget, ami a legkülönbözőbb technológiai formákban és platformokon itt van velünk. Megismertetjük a szöveggel, aztán a szövegírót megismertetjük vele. Szövegírónk Bongor egyébként, énekesünk Gudics Máté, és producerünk Dandó Zoltán és zenész barátai, mindenki meg fog majd ismerkedni. Lesz azért majd meglepetés, meg sok dolgunk, élőzenélés felvétel mindig hordozza azt, hogy egy gitáros azt mondja, hogy és mi lenne, ha, és ekkor már is évfélig vagyunk itt, de a mi szenvedésünk nem számít semmi a nézők szenvedéséhez képest, amikor is ezt majd végig kell nézni. Kezdjük azzal, hogy behívjuk a zeneszerzőt. Zeneszerző, drága barátom, élsz még, itt vagy még, összepöndöröttél és elszáradtál, mint egy falevél, gyere fel! Itt vagyok. Köszönöm, várlak, hozzá gitárt. Bagoly Bugi Blues Band. Mennyire kínos lett volna, ha befutunk, és most még ennyi idősen is úgy kell fellépni, hogy és színpadon a Bagoly Bugi Blues Band. És gyerekeink meg az unokáink így csinálnak, hogy pater, még. Mucikám! Szerbusz, sietve gyere, hiszen alig 4,5 órája rohasztunk egy pincében. Visszaadom a lopós vagy. Gyere, csücsre oda. Számot. Itt vagy hát végre. Szerbusztok mindenki. Te azért tudtad ugye, hogy én egyszer... Szevasz. Tudtad ugye, hogy én egyszer azért csak meghívlak téged. Figyelj! Vagy arra gondoltál, hogy én úgyis már minden létező módon mindent elloptam tőled, ez a legkevesebb. Nem, tehát én nem gondoltam azt, hogy ez nekem így járna. Tehát, hogy mondjam, az a világ legnagyobb álszentsége lenne, vagy legalábbis a második legnagyobb, hogy én azt mondjam, hogy nem gondoltam arra, hogy de jó lenne, vagy esetleg megtörténhet. Tudod, hogy veled de szemben... nem, nincs bennem az, hogy nekem ez jár, ez a barátom, letolj engem,
és akkor miért nem... Tudod, hogy viszont hányan csinálják ezt velem, akik nem is a barátaim, és egyáltalán nem olyan régről ismernek ők? Gondoltam. Na mindegy, ők viszont sose lesznek. Tehát ők elérik, hogy no. Igen. Figyelj, te nem találkoztál még a szöveggel. Azzal nem. Mert te egész egyszerűen csak zenei hímival sejtjeiddel megbimbóztad a pettét, de nem tudtad, hogy mi lesz utánad. A sokat mondóan misztikus Éjfél címet viseli a dal, de ha gitározod, akkor rá is énekelhetjük, vagy tartom neked Biokotta állványként. Oda nézőgeted? Persze. Éjszaka, olcsó sör és füves rétszaga. Az majd lehetek én? Hát a saját műsorodban túljalak ki. Leléptél, pedig most jártunk a felénél. Lehetek én az énekes is, persze. De lekéstem. Lement a nap, egy fél mondat mégis bent ragad. Azaz talányos. Tarthat eddig egy vokál. Megszületni elég halálos. Megszületni elég halálos. És akkor... Segítek? Sokat segítek? 56 évesen a dioptria. Csóró már volt arról. A szöveg nekem teljesen vállalható volt, mivel nem volt bennem olyan, hogy kifejezetten gondoltam valamilyen olyan hangulatra, ami annyira erős lett volna, hogy egy más szellemben megírt szöveg így keresztül vághatta volna, ezért eleve viszonylag egy könnyebb terepről indult nálam a szövegnek az, hogy elfogadhassam. Elmúlt évfél, homályban ülsz a kistegnél. Nekem az volt a prozódiáról a véleményem, hogy gyakorlatilag remekül gurul, és hogyha egy-két helyen van akadás, nem feltételeztem, hogy bele kell nyúlni, hanem az, hogy biztos ő tudja azt, hogy ha eddig nagyon jó volt, akkor feltétlenül ott is van valami megoldás, ami teljesen, hogy mondjam, vállalható, és mindenki számára elfogadható lesz. Igazából egy pillanatig sem volt az bennem, hogy húha, hát itt biztos neki majd itt külön el kell vonulni, külön írogatni. Nem volt ilyesmi. Kedves szövegíró, ha hallasz, akkor elváltoztatott hangon, ha képes vagy rá. Szólj vissza, hogy itt vagy még. Szervusz András, itt vagyok, igen. Már is megyek. Gyere. Nem hívtalak, de hát mindegy, itt már nincs rend, itt már nincs tisztelet, itt már nincs fegyelem. Gyere akkor. Jövök. Ismerem a műsort, tudom milyen. Kedvelem a műsort. Szerintem most még nyalizni kell. Még lehet innen nem bekerülni a műsorba, hogy valaki 5 órája a pincében van. Gyere, testvérem, szövegíró, ismerkedjetek meg. Sziasztok! Bongor művésznéven, Csongor barát. Szervusz, Gál Csaba vagyok. Berta Csongor, örülök. Beljebb. Nyugodtan ülhetsz a barna fotelben is. Éreztem, hogy fogok nem ismerni embert, és már is megtörtént. Igen. Amikor találkoztunk, vagy kezet fogtunk, akkor ő is azzal kezdte, hogy sejtettem, hogy lesznek olyanok, akiket nem ismerek. Szóval ez így kölcsönös volt, ez az ismeretlenség, de egy ilyen nagyon jókedélyű csávó. Megmutatod nekünk, hogy milyen helyeket, hogy gondoltál? Például volt egy ilyen, hogy az egy fél mondat mégis bent ragadtat, nem biztos, hogy el tudtuk helyezni, tartom neked. Ja, jó. Jó, szívesen. Hát menj. Ja, azt hittem, hogy a zenére. De menjünk a legelejéről? Mehetünk a legelejére. Műsorunk támogatója a Demencia Cseppe. Éjszaka, olcsó sör és füves rétszaga.
leléptél. Pedig most járunk a felénél, a felénél. Lement a nap, Lement a... Nem lehet mindenhol? egy fél mondat mégis bent ragadt, Aha. bent ragadt. Talányos, megszületni elég halálos, halálos. És ez a rész jön hogy? Aha. Én mindig csak félúton, fél gőzzel, ezt a felest még lehúzom. Ez már az after, elmúlt évfél. Ha értem. Aha. Fél homályban ülsz a stégnél. Szerintem a szöveg az működött már egy szágitárral is, meg így az volt a fejemben, hogy ez valami eggyel visszafogottabb cucc lesz, valami könnyedebb, lazább hangulatában, ez így már megáll, szinte önmagában is, vagy így ez az érzésem. Mit szóltok hozzá? Most ki Hozok egy énekest. Ja nem, énekes. Egy énekest hozok, és akkor innentől az ő hangjával nézzük, mert szerintem az, hogy így összeáll, az egy dolog. Hát az persze. Na de akkor mi van, ha törékeny szexinő, mi van, ha... Vagy már ilyet se lehet mondani? Nem tudom. De szerintem ez Azt még lehet mondani? Ezt nem csinálta eddig. Halló, központ! Kapcsolja a hastét! Most kikapcsolom, és újra bekapcsolom. Ó. Technikai szünet. Nem állunk meg. Megoldjuk. Személyesen mész érte. Küldjétek fel az énekest! Nem tudom, valahogy én azt gondolom, hogy ez inkább fiú pillanat. Nem? Jaj, gyere! Csak elromlott a bigyó. Ó, bocsánat. Szevasz! Sziasztok! Ismerkedjetek meg, Budis Máté, énekes. Gálovi Csaba. Szia. Szevasz, Berta Csongor. Szia, örülök. Bugit személyesen is ismerem. Nem mondanom azt, hogy elég mélyen és tartalmasan tudtunk beszélgetni eddig, de amikor megláttam, hogy ő a dalszerzője, nagyon megörültem, és nagyon vártam a közös munkát. Mongort nem ismertem sem személyesen, és sajnos azt kell mondjam, hogy talán a munkásságát sem ismerem, de ugye kaptam egy szöveget tőletek, és én már abból leszűrtem, hogy ilyen teljesen egyívásúak vagyunk. Nézzük már meg a te hangoddal, pont azt fejtegettük, hogy ez a utolsó pillanat a felénél, az éjszaka, a félúton, a félgőzzel, a még egy feles, hogy ez inkább egy ilyen fiú pillanat. Szerintem hajnali egykor lányoknak fesztiválokon más élményeik szoktak lenni. És minden, mire gondolsz? Nem azt mondom, hanem, hogy... Már a konyhában van. Na menjünk már haza, elég volt ebből. Nem, kérem szépen, hogy ne genderezzünk. Én ezt egyszerűen csak úgy értettem, hogy ez olyan nagyon egyértelműen férfi szöveg. És te azt is mondtad, amikor elolvastad, és rápróbálgattad, hogy hú, ezzel te nagyon tudsz menni, ez nagyon te vagy. Igen, ez így van. De jó. Tehát ez teljes mértékig én vagyok igazából. Egy-két apró bökkenőt látok benne, de... Majd 3 óra múlva zokogó szövegíró, akivel minden sort átiratott. Amúgy a verszak meg a bridge az nem jó. De majd több Van egy szó, ami tetszik. Mindent leszámítva jó. Persze. Nem, tényleg, tehát alapvetően azt kérdeztem meg tőled, amikor először bejelentkeztünk, ugye FaceTime, hogy ismertek-e? Tudjátok, hogy én leszek az énekes, mert tényleg a 80%-ával full tudok azonosulni. Még az elején egy kicsit gondolkodtam azon, hogy a szöveget egy picit megváltoztatnám, de aztán utána rájöttünk, mert megbeszéltük, hogy ez semmi probléma nincs a világon. Talányos, megszületni elég halálos. És akkor itt jön a megfejtés, ugye itt ilyen kis finom
magas éneklés van a demon. Na igen, azt én nem tudok, csak így üvölteni tudok. Hogy az jó lesz-e, vagy majd lejjebb vigyük ott azt az egy hangot, majd a kezdőt, majd azt Jó, kitaláljuk. Okay. Most nézzük meg úgy, ahogy kényelmes. De Bugi, azt, hogy te énekelted föl, ismerem hangodat, neked kijön, én tudom, hogy kijön ez a magasság, tehát azért falzettoztál, mert ezzel jelezni akartad, hogy ez egy ilyen visszafogottabb, sejtelmesebb rész? Igen, szerintem... Vagy csak aludt a család? Nem azért, hanem hát én nem szoktam másnak dalt írni, és ezt azt nem tudom, hogy kell. és ezért olyat írtam, ami magamnak jó, és hát abban reménykedtem, hogy nem fog végletesen kicseszni valakivel, mert lesz olyan ügyes, hogy megtalálja a módját. Akkor nézzük meg ordítva először. Jó, akkor feláll? Persze. Aha, még kell neki. Mindig csak félúton, fél közel, ezt a felest még lehúzom. De kicsit visszes. Aha. És igen. Értem, amiről beszélsz. Tehát, hogy ez ilyen, a bridge neki nagyon erőszakosan beugrik, szerintem, és utána refrén meg ugye vissza. Aha. És Lehet, egy oktávval lejjebb, az meg nagyon... Ti megalakultatok? Ti felléptek? Vagy mi ez az Nem tudok, már ülve maradok. Nem látszatok a kamerákon. A falzett technika az egy különleges énektechnika, amivel én nem rendelkezem jelenleg, de remélem, hogy egyszer csak meg fogom tanulni, hogy valaki megmutatja, hogy elmagyarázza, hogy kell így képezni a hangot. Én alapvetően torokból énekelek, nagy dinamikával, tehát nekem ezek a finom, sejmes, magas hangok soha nem voltak meg, és nyilván amikor meghallottam a demót, akkor éreztem, hogy ez egy ilyen falzett éneklést igénylő dal. Hát nézzük meg, hogy a producer mit csinált, mert ugye lehet egy sejtésetek, hogyha itt ülünk, arra nézve, akkor mi történik. hát... Producer, hallasz engem? Akkor itt tálalás lesz. Igen. Mindegy, producer, ha hallasz engem, akkor mutasd, mit csináltál. Remélem, és titkon, hogy Megnyomtam a gombot. Édesanyám. Jó, ismerettségek. Ez az! Megvan! De jó gyerekek! Megérkeztünk szerintem. Kész lesz. Aki énekelte. Gyerekek, ki énekel? Nem tudom. Ki énekel? Ez fel van véve előre? Csak az ének? Hülyeség. Na de ki? A Dandó Zoli. Ez a Zolika? Zolinak ilyen magas hangja van. Tudtam, akár. Hát akkor van egy vokálszólamunk most már fölötted, ha akarjuk. Refrét átadom meg, hogy a Brist ő énekli. Na igen, hát, hogy Dandó Zolika, hát, hogy mondjam, ez egy ilyen trademark, vagy én nem is tudom, tehát az a fajta zene, amit csinált rá, az ő általam is ismert, vagy legalább részben ismert zenei világát tükrözi. Én nem nagyon szoktam ilyen stílust hallgatni, viszont nagyon üdítő szerintem. Ebben van egy ilyen megnyugvás, hogy oké, van egy basszusgitár, egy jó kis szinti, gitár, dob, és van egy ilyen klasszik dög hangzás, ami így általában borítékolható, hogy jó lesz.
Megvan a kóda is. Ez már más akkordok, mint amit te írtál, vagy a tiéd? Igen, ez módosítva van, hát ez soha több helyen is. De... Gyertek át! Amikor elhúlt a lepedlés, megláttam Pap Csabit, ő vele is együtt egy zenekarban zenéltünk, meg még sokat is fogunk együtt zenélni, illetve hát megláttam az Olikát. Teljesen egyértelművé vált, hogy itt a hangszerelések semmi probléma nem lesz. Tudtam, hogy az Olika tudja, hogy mi az, amilyennek kell lennie, amilyet én is hibátlanul szerettek, úgyhogy nem volt ezzel semmi probléma a végén már. Hát utána viszont szerintem éneklés kéne 6-kor, ugye? Igen. De ha például 4-kor van... Jó. 4-kor sem. Figyelj, én egy darabig nézegettem, hogy ki énekel, mert azt gondoltam, hogy te énekelsz, aztán láttam, hogy neked nem mozog a szán. Hát egyszer nem tudok énekelni, meg ezt énekeltem fel otthon még azért, hogy meglegyen a támpontként, csak nyilván nem tudok ezt, nem vagyok Mark King. Ilyen magasad van neked? Igen, minden? de csak ilyen magasan van, hogy mélyem semmi. Tehát, minden de Yes együttes. Elektronikai rásegítés nélkül? Teljesen. Hát a Gábor Csabát ismertem, Facebookon nagyon sokat értekeztünk már csomó témában. Nagyon érdekes, hogy borzasztó nagy ismeretanyaggal rendelkező ember. Ő a 60-as évek, 70-es évek, Motown, mindenféle ilyen soul, funky, blues, rhythm and blues műfajokat nagyon ismerő ember. Lexikálisan, úgy körülbelül, ahogy én a 80-as évek zenéjét ismerem, és szeretem, ő annyira fanatikus abban, és csomó dolgokban nem értettünk egyet, de nagyon tiszteljük egymást, mert tudjuk egymásról, hogy azt, amit szeretünk, azt nagyon szeretjük. Bongort nem ismertem ez idáig, viszont nagyon-nagyon kellemes embert ismertem meg benne, abszolút kooperatív, egy vidám fiatal srác, hát tőlünk szerintem legalább egy 20 éve fiatalabb, és ez egyébként a szövegéből látszik is, hogy hallatszik is, hogy egy fiatalos lendületet vesz, viszont abszolút nem érzem rajta azt, hogy felszínes lenne vagy sekélyes, egy nagyon jó szöveget írt ez a nótához, és annak ellenére, hogy a nóta teljesen elvált a demóféle karaktertől, amit a múltkor gondoltam, egy teljesen más irányba vittem el, annak ellenére a szöveg nem dobódott le róla, tehát nagyon jól illeszkedik ez a fajta hangszeréshez és ez a szövegvilág. Gudics Mátét nagyon régóta ismerem, és most, hogy megláttam, hogy ő fogja énekelni ezt a dalt, hát nagyon nagy melegség önött el a szívemet, mivel ő nagyon-nagyon jó énekes, és ez a stílushoz egy nagyon passzoló énekes, és tudom, hogy ő is ezt a világot, ezt nagyon szereti, úgyhogy szerintem abszolút 100%-osan sikerült eltalálnotok nektek az embert, nekem meg eltalálnom azt a nótát, amit ő nagyon jól el fog énekelni, meg el is énekelt, ugye a műsorból kiderül. Sekély tudásom sútba vágásával próbálom így a generációs ellentéteket simítani, amik ha nincsenek, akkor viszont gerjesztem őket. Én szeretnék hozzászólni. Igen. Szólj hozzá. De nem most, majd később. A kislányom 10 éves. Igen. És beszélgetés, milyen zenék, így meg úgy, apu 50 éves, kislányom 10 éves, és Nirvana. Mondom, what a Nirvana, mi újság? TikTokon valami kis szeretet láttak, körbe ment mindenki Nirvanás póló, mit tudom én, ugyanúgy körbe mennek a retro dolgok. Nekünk kell megtanulni az ő fejükkel ezt jól látni, vagy jól érteni. Ezt hozzákapcsolódom, hogy ugye a kislányom szintén 11 éves, és nézte a Stranger Things sorozatot, és abban nyilván ezek a zenék vannak, a mi gyerekkorunknak a zenéi, úgy mondom klasszikus pop-rock zene, és az egy Kate Bushnak az a nótája, az nagyon ment, nem az a nóta, és utána azt rengeteget csak azt hallgatta. Pedig hát honnan mostani 11 éves gyerek honnan találna magának Kate Busht eleve? Neki egy sorozat hozta. Nem, hogy egyet, hanem hogy Kate Bush, azzal mentem azért. Át kell szállni. Kate Bush-sal mentem. Azt hiszem, hogy ezt a maiak daddy joke-nak nevezik, ez ma valószínűleg sok lesz. Én úgy gondolom, hogy a mai zenei ízlés az elég erősen megformált. Tehát, hogy arra gondolok most, hogy mindig van egy iránymutató stílus, vagy egy iránymutató trend, amit követnek a producerek, de semmiképpen nem lehet elhanyagolni az élő muzsikálásnak a varázsát, és ezt igenis, hogyha ezeken a csatornákon ezeket a muzsikákat át tudjuk lökni
a fiatalok felé, akkor igenis látszik, hogy fogékonyak rá. Igen. Az elején nyugodtan a cintányérokkal Igen, tizélhetsz. pont arra tudod. gondoltam, hogy ott kicsit varázsolgatok az elején. Rájdokkal ott pöcsölhetsz. Jó, jó. Szerinted van lehetőség kint basszusgitározni? Persze, hogy van. Én szeretem, ha közben lögdösnek, csiklandoznak és hülyeséget beszélnek. Viszont ez milyen jó, hogy átmegy ilyen Simon Phillips-be a végén. Oh yes. Hogy az előző, nyomom ezért. Csabika, az előzőnek a kódájába is ezt a mentalitást vitted? Igen. Akkor jó. Amúgy mi az elképzelésed a végéről? Egy teljes nyisz, vagy Szerintem egy igen. vízhangozó, vagy egy... Szerintem teljes all mute. Aha. Vagy egy... Nem. Persze. És a végén te még bemondtad, szevasztok. Igen, jó, igen. Charlie. Macskanadrág voltunk, sziasztok. Dirty Loops magasság, ahogy itt énekelsz. Én ezt nem tudtam, vagy én nem hallottam. Ez egy S, bazd meg. Ilyen magas vagy. Tudom, az egy magas célfölti S, az kegyetlen, jó? Mondjuk jó, ez megizzadtam vele, tehát az ilyen nem kényelmes senkinek. Meg tudod mutatni az arcodat, tehát amikor végül kijött, akkor így csináltál? Hát kegyetlen, úgy körülbelül, hogy ilyen. Kb. Ilyen fejet vágtam, kb. Ilyen ízében jön az kicsám, mondjuk nyilván be kell az énekelni valamennyire, de ez körülbelül ilyen magasságú, erejű borzalom. Üvegvágó. Hát ez persze láng. Zoli, az a jó, hogy most már van olyan app, hogyha visszanézzük az adást, le tudják lassítani 90%-ra, és akkor értik is, hogy mit Igen, mit mondok. A második téknél csináltál egy ilyen felhúzást. Ez legyen? Lehet, hogy jó. Hát figyelj, ne törőd ki, jó? Oké. Majd a karácsonyi változatban legyen. Karácsonyi Nagyon sok olyan van, hogy már kész alapra dobol egy dobos, vagy egy kész alapra kell csak gitározni, egy kicsit színesebbé tegyük. Nem, én most úgy próbáltuk megcsinálni, hogy a 80-as években, vagy a 70-es években, hogyha megkérnek egy producert, egy David Fostert, hogy csináljon meg egy Earth, Wind & Fire hangszerést 1979-ben mondjuk, az In the Stone-t, akkor tudta, hogy milyen zenészeket kell hívni, milyen módon kell meghangszerni a dalt, nyilván kell beszélni egy nyelvet. Most nyilván itt én azt csináltam, hogy otthon csináltam egy demót, elképzeltem, hogy nagyjából mi hangszer mit játszik, ezt mindenkinek kiosztottam, és megpróbáltuk úgy interpretálni, hogy a végeredmény nagyjából hasonló hangképet adjon, mint amit én elképzeltem, csak mindenki berakja a saját dimenzióját, nem én játszom mindent, mert az nyilván egy kicsit ilyen egoista, meg egy öncentrikus dolog, meg kicsit unalmas is lesz ettől, hanem mindenki belehozza a saját világát, a Csabi is bedobol mondjuk egy jó breaket, vagy a Frankie bejátszik egy jó bassz figurát, ami színessé teszi a dolgokat, és ezettől a kis dolgoktól lesz olyan, amitől élvezhetővé válik számomra a dolog. Fatság, nem kell a lukba. Szerintem egy jó stúdiózenész egyrészt nyilván a zeneelmélettel tisztában van nagyon jó stílusérzéke, van nagyon jó memóriája, és a helyzet felismerése, ami adott szituációra értelmezendő, az nagyon jól be tud kapcsolni, tehát nagyon jól tud olyan paneleket, olyan stílus elemeket azonnal behozni a képbe,
amivel a dalt jóvá tudja tenni, és amit tőle elvárnak. Azért sietsz egy picit ezeknél a tán, azoknál a... Zoli, Igen. kettes refrént is lehet, hogy bele kéne neki is ülni ebbe a pózásba. Igen, azt mondom, hogy csak ezeken a részeknél van egy olyan érzetem, hogy annál siet. A refrének... Második refrén. Jaj, mehet. Még egyszer? Még egyszer. Jó. Egy Zolika, picit előbb. csak hogy értsük a nézőkkel együtt, hogy ugye akkor most az történik, hogy te csináltál egy vegytiszta, steril gépi felvételt, Igen. aztán ugye rákerült erre egy élődobolás a maga zakatolásával, és most tulajdonképpen a dal húzását állítjátok be. Igen. A mai világban mindenféle zenét, nem csak a diszkó zenét, hanem a metáltól kezdve minden zenét szög egyenesre kipontosítanak, hogy minden halálosan pontosan szólaljon meg. Ettől unalmassá tud válni egy dolog, ugyanis az összes ütés, meg az összes hangmagasság, minden tökéletes. Hát egy szimfonikus zenekar is attól szól jól, attól szól vastagon, attól szól dimenzionáltan, hogy mindenki egy kicsit más időben, és egy kicsit más tempóval játszik. És ezáltal lesz az egésznek egy nagyon nagy dimenzió, egy mélysége. És egy rockzenekart is bizonyos, nyilván, hogy azért valamilyen szinten pontosan muzsikál az ember, de nem tökéletesen pontosan, nincsen tökéletesen kipontosítva, és ezáltal sokkal jobban lélegzik az egész, tehát egy nagy dob vagy egy basszusgitár nem pontosan ugyanabban a 100 másodpercben szólal meg, ezért van ideje egymáshoz képest is a fülnek földolgozni ezt. Nem lesz unalmas a dolog. Például olyan, mint hogyha az autópályán megyünk, és nézzünk egy fasort. És a fasor onnan ebből a távolságból úgy tűnik, mint hogyha ugyanolyan magas lenne. Most ezekhez a fákhoz közel mennénk, látnánk, hogy minden fának teljesen más a magassága, viszont egy bizonyos távolságból egyben nézzük őket, akkor tökéletesen egyformán tűnik. Hogyha azokat a fákat valaki így levágná gyönyörűen tökéletesen, akkor az nagyon kellemetlen látvány lenne. Így meg sok. Kettő között. Ez volt. Itt ennyi van? Igen. Gyönyörű. Ehhez én kevésbé tudok hogy mondjam, érdemben hozzátenni, mert nekem az érdeklődésem az eltérő ettől, viszont lenyűgöző az egész szakmai átlátási képessége, illetve aprólékosságra való törekvése, és a tökéletes a munkának az igénye. Nekem ez olyan volt, mint egy kirándulás. Így néztem az eszközöket, is mit csinál, hogy halad a dobfelvétel, a basszusgitár, stb. Szóval ez tök ilyen kikapcsoló volt. Nem piszka bele, nem csinálod, még el sem mondtam, mit kell csinálni, már csinálgatják. Még be akar etetni először a halaknak. Gyerekek. Hogy legyen kapás, különben hogy érted? De most ez már megfogtak, kész. Itt ülünk egy kád vodka előtt, bizonyára sejtitek, hogy mi a challenge. Na, következő miatt ülünk itt. Támogatunk az OTP egyik főtörekvése, hogy adathalászok és a csalók ellen fellépjen. Egyébként ezzel szívből egyetértünk, engem is próbáltak már, anyukámat is, illetve már tavalyi évben is sok zenésszel beszélgettünk erről, és hát tulajdonképpen adathalászat fog itt történni. Mindegyik kis kapszulában el van rejtve egy üzenet. Ha sikerül kifogni, akkor az illető azt felolvassa, és ezzel megerősítjük azokat a tanulnivalókat, amit a lakosságnak nem árt megjegyeznie. Szerintem haladjunk szépen sorban. Bongor, belőled nézem ki azt, hogy hogy te úgy dobod. Aha. Vidám Parkban volt ilyen egyébként gyerekkoromban. Igen. A horgászok miért mindig a másik partra akarnak átdobni? Aki ott a szemben van, az meg ide akar dobni átdobni. Miért nem jön át ide? Az meg át oda. Miért nem megy? Egyébként ez adathalászat céljából van hálunk is. Nem ázott szét teljesen? Nem, megvan. De azt hittem, hogy több üzenet. Kérlek szépen olvast fel. Az üzenet a következő.
Ne hagyd, hogy a sürgetés elhomályosítsa a józan eszed. Ez az élet sok területére igaz, de ez valószínűleg az lehet, hogy amikor felhívnak, és megpróbálják, hogy mondjad, igen, gyorsan. A kártyaszám. És... Volt veletek ilyen? Én nekem egyszer olyan volt, hogy támogassak valamilyen, hogy tudom, félkörű rablókat, és akkor átutaltam a pénzt, az valami jótékonysági, és közben meg egy kamu cég volt. És talán jártam utána a rendőrségre, ilyen volt, olyan nem volt, adjak meg számomat, ilyen nem volt. És olyan, hogy ti próbálkoztatok valamivel, amikor a zenekar nem ment annyira, tehát, na kérlek, te jössz. Nekem a feleségem egyszer véletlenül az én kártyámnak a száma jutotta meg az ő rendeléséhez, és mit vett? Letiltottam a kártyát, mondom, ezt nem tudom, hogy ez nem én voltam tudni, és letiltottam. Szegény. És nem kapta meg a koreai arcmaszkot? Nem. Valami hirdetés volt egyébként, nem olyan hirdetés, tudjátok. De azt azért szerintem már ti is tudjátok, hogy ne verjenek át titeket. Felnőtt ember ezeket tudja. Igen, azért figyelünk. Ha egy weboldal furcsán néz ki, inkább ne vásárolj rajta. Na, kérlek, fogják ki egy jót. Akinek egyébként nagyon melege van, berakhatja a lábát. Oda néz, majdnem kettő lett, van ilyen. 2 maradhat? Nem. Na nézzük. Ha csomagot vársz, a szolgáltató oldalán ellenőrizd rendelésed, és soha se kattints gyanús linkekre. Csabikám. Na kérem szépen. Kellemes elfoglaltság ez, nem? Nagyon jó, szerintem is, igen. Amúgy van valaki horgász, vagy pecász közöttünk? Igen, én sokat horgáztam régen én. Apámmal jártunk horgászni, mikor gyerekebb voltam. Rendszeresen. És visszadobósak vagytok, vagy hazavívősek? Hát figyelj, akkor még nem volt visszadobós világ. Igen, tudod? nem volt az, egy apámnál se. Tehát, hogy az emberek nem azért horgáztak, hogy horgászanak, hanem azért, hogy utána fogjanak halat, és tehát legyen egy ilyen íve, tudod? Hogy megegyél. Hogy fölkelsz, kimész, megfogod, megeszed, lefekszel aludni. De nem van, hogy hogyha megfőzöd a halászlevet, majd visszaöntöd. az igen. Igazságot akarok mondani, ha túl szép, hogy igaz legyen, valószínűleg nem igaz. Hát ezt minden reggel a tükörben látom, ezt az igazságot. Amit én szeretnék nagyon áldozatul esni, remélem ebbe ez lesz, az egy új keletű, a romantikus csalás. Van egy ilyen, amikor idősödő urakkal vagy hölgyekkel hitetik el ukrán szépségkirálynők, vagy Nigériába szorult magyar katonák, hogy most az egyszer küldjön nekik $1000, és akkor ők örökre feleségül veszik. Igen. Az, hogy csúszik, aha, itt van. Jó? Milyen jó hangja. A feje visszament, igen. Ha kétségeid vannak, bontsd a hívást, és hívd vissza a bankot az ismert elérhetőségen. Köszönöm, hogy játszottatok velem, ide majd visszajárunk csurgatni, már csak gitárkövetkezés van. Ének. Szerintem viszonylag gyors lesz ez szerintem. Jó van, gyerekek, eléggé exaktum. Halásszunk slágert! Én visszadobom. Valamelyiket kimutolod, akkor nem változik? Ez a súr? Ez az SM57. Ez egy jó hang amúgy. És ez is késik? Késik, de jó a hang. Érdekes. Jó. Megnézzük egy kicsit ölcs szerintem. Na úgy jó lesz, így fázisból is jó lesz. Jó. Megnézzük. Ezt ide kell rakni. Mondd el te is, hogy így ebben akarom. Hát azért, hogy nehogy időbe végezzünk. Ezt egyszer majdnem sikerült volna. Annyit hagy kérek ilyen bónusz trackbe, hogy egy szólót hadd játsszak még föl külön, csak úgy ezéből, és a legvégét meg az, hogy vágjuk már le az alját, ezt a ilyen, mit teszem, ez ilyen 100-tól 200-ig terjedő szabadságvesztés. Kicsit mindjárt, van itt egy kis csillagcsarhúzód, Ati? Itt volt. Az enyém, köszönöm. Hát figyelj, ennél jobb, mint a sajátomban. Magadtól kéri akkor. Magamtól kérek. Mi van jobb? Mehetünk?
jó, az való. Egész... Jó a tájmja. Igen, ez jó volt az. Fú, én nagyon rossz vagyok ezekben, hogy műfajilag behatároljak bármit is. Nem tudom, ez milyen, ez rock? Vagy valami ilyesmi? Nagyon jó minőségű felnőtteknek szóló pop-rock zene. Nem kéne inkább azt tényleg egy feleletté tenni? Hogy rájuk nekem. Nem ő. Majd, jó, most tudom, ez még csak beállás, de hogy ne ő énekelje. Igen. Én szerintem is... Én szerintem is oda máshol, aki kéne, ha már magasabban fátyol kórus vagy. Neked mi az elképzelésed? Nem voltam még arra, hogy azt más, most így mondjátok, hogy új információ, hogy azt más énekelje. Akár lehetne két szólam is. Szerző úr, az nálad is szerepelt? Ez a plusz sor? Melyik? Mármint, hogy két szerző úr, tehát a felénél ez ott van beleírva az zárójelben. De te belénekelted? Igen, benne volt dallamilag. De lehet, hogy el lehetne szűrni, hogy tudod, egy ilyen delay, tudod, egy ilyen elszűrt, hát... Tudod, hogy vannak azok az ismétlő delayek, amik... Az élményemet nem kérdezi senki, akkor is elmondom, hogy valamit csináljunk vele, mert szerintem az úgy nem jó, hogy ugyanő megismertelgeti magánál. Azon kicsit fölöslegesen kiemeli azt a szót, miközben ki kell emelni, vagy neked mi volt a szándékod vele? Hát különösebb szándékom nem volt, ugye az rohadt nehéz volt, és egy helyen sikerült kontextusba illő olyan ráismétlést találni, ami még rímel is. Tehát, hogy ezzel bajba voltam egyébként, hogy akkor úgy döntöttem, hogy így megelégedtem azzal, hogy jó, hát akkor ez egy ismétlés lesz. De nem baj. Kedd délután kettesen megismétlik. Volt régen egy ism pont, rádió újságban, emlékszel? Szóval az, hogy ilyen szellősebben kellett megírni, az egy plusz kihívás volt, mert az látszott, hogy olyan rövidek a sorok, olyan kevés szótagszám van, hogy így attól féltem, meg így napokig ebben voltam, hogy nem tudok elég jó, meg elég izgalmas gondolatot belesűríteni ilyen kevés szótagszámba. És ez mondjuk egy tök nagy tanulság, hogy kevesebb több. Nekem jobban tetszene, ezzel egy másik hang lenne, de szerintem, hogy mondjam, hogy mondjuk egy... Én simán beküldeném a Bugit, meg a Zolikát két magas hangon fölrakni. Lehet, hogy két Middleton. Erre a felső szólamra nem feltétlenül volt szükség, mert megállt volna a lábán anélkül is. Itt volt egy olyan pont, amikor úgy éreztem, hogy itt éreztem egy ilyen sérülés veszélyt, mármint az, ami az én eredeti dalom, már olyan lett volna, hogyha az már ez sincsen benne, ott is megváltozik a refrénnek a kezdése meg, akkor már annyira megváltozik, hogy már úgy érezném, hogy hogy ez már annyira távol van tőlem, és ezért úgy döntöttünk, vagy egy olyan megoldás dobódott fel, hogy a fő szerepet továbbra is Máténak az ének vezetése fogja eljátszani, de mögé majd lesz valamilyen keverési arány, és egy B énekdallam is kerül, ami egyébként eredetileg nagyjából adnak felel meg, ahogy én azt amúgy elképzeltem. És füves rétszaga, leléptél, pedig most járunk a felénél, lement a nap, és fél mondat mégis bent ragadt, talányos, megszületni. Ó, ez nagyon jó volt. Jó.
És ugyanolyan innen indul, hogy még mindig csak félúton, ezt a felet még lehúzom. Én mindig csak félúton. Igen, Oké, mehet. Hála Istennek mindannyian egyetértettünk abban, hogy érdemes változtatni egy kicsit a refrén dallam világán. Hogy ne menjen annyira fel, hanem egy oktávval lejjebb kezdje, és utána menjen fel, és akkor oké, abból volt 3 take, amiből a harmadik már tökéletes volt. Szóval nem tudom, hogy ő belül hogy élte ezt meg, vagy hogy ezt sokat gyakorolta, de kívülről úgy látszott, hogy ez így abszolút no effort. Én mindig csak félúton, félgőzzel, ezt a felest még lehúzom. Volt ennél jobb már szerintem. Nem? Charlie-t vettem egyszer föl, és fölnekelte, azt mondja, hát lehetne jobb azért, de hát sokkal szarabb is. Mindig segítség, hogyha instruálnak a felvevő szobából. Az mi az, hogy halványító zeller eleve? Tehát hogy lehet így elnevezni valamilyen zöldséget, szegényt? Ilyen vezetéknévvel. Van halványító zeller. És ezt lehet kapni boltban így? Szerintem igen. Vagy pedig valamilyen receptben van benne, hogy azt kell használni valamihez. Te nem azt, hogy neked kell halványítanod azt, hogy olyan legyen, hanem hogy de azzal valamit halványítasz, tudod. Nem, halvány mellett van egy tó, és ott terem. A halványító. Szerintem ne várassuk. Szegény Máté, hogy leolvad benne a szobába. Jó szórakozom. Az énekkel kapcsolatban ennyi a mondani való. Félmosoljon a számom, nyugtázom, hogy egyel több a ráncom. Egy félmosoljon a számon, nyugtázom, hogy egyel több a ráncom. Ez jó, volt benne hangulat. Nyilván az emberben benne van egy drukk, és az miatt lehet egy ilyen furcsa anomália, hogy nem úgy hallom, vagy nem tudom, vagy csak én beképzelem magamnak, hogy ez elég gyatra volt, de aztán tehát, hogy ők nyilván sokkal tisztában hallják ott kint a hangfalakból, és hogyha bármi gond van, akkor szólnak, de nagyon keveset kellett, hála Istennek, erről beszélnünk, úgyhogy én nagyon örültem, hogy ez így alakult. Én mindig csak félúton, félgőzzel, ezt a feles még lehúzom. Yes. Össze kell húzni, de használható. Motiváció. Egy félmosoljon a számon, Ez lesz az, még tempó. félgőzzel, ezt a feles Egyre jó. elmúlt évén. Yes. Ez jó volt szerintem. Igen. Egy elmúlt évfél, egy ilyen állót énekelnék. Erre nem készültem. Oké, és meg lesz. Szádon, de érzed a tébolyt, ez már félig a vég, és félig a kezdet. Még fél kézen tartod, aztán elnevezted. Basz meg, még egy kör van. Első kör tök jó. Még egy kört. Még egy kört a Hát eddig számon. nem kellett melodynozni, majd most. Színészként előny, ha tudsz énekelni, az is előny, hogyha kicsit el tudod kamúzni. Tehát így egy kicsit beleprózázol, meg lejted a végét. Nem baj, nem olyan tiszta, az a fő, hogy az érzés ott legyen. Olyan emberekhez eljutott az én szerzeményem, akikhez egyébként nem jutott volna el, akár a szöveget illetően, akár a hangszerelést illetően, akár az eléneklést illetően. És azt ne felejtsük el, hogy mindenki irgalmatlan jó ember, és ez nagyon fontos. A csapat teljesítményéről annyit kell mondani, hogy szerintem mindenki 100%-osan hozta magát, fölkészülve jött.
ennél jobbat nem is nagyon tudnék. Mondjuk azt tudnám elképzelni, hogy ezt 2 napig csináljuk, nem 1 napig, akkor talán még pihentebben tudunk bizonyos fázisokat megcsinálni, de így, hogy 1 nap alatt gyakorlatilag a nulláról a készre csináljuk, szerintem le a kalapot mindenki előtt, nagyon jó lesz a dolog. Vagy már lehet, hogy már jó is? Éjszaka, olcsó sör és füves rétszaga, leléptél, pedig most járunk a felénél, lement a nap, és fél mondat mégis bent ragadt, talányos, megszületni elég halálos. Én mindig csak félúton, félgőzzel, ezt a felest még lehúzom. Ez már az after elmúlt évfél, fél homályban ülsz a stégnél. Meglazult az életem, és szétesem, sietve. Időt nem kérhetünk hitelre. Én mindig csak félúton, félgőzzel, ezt a fest még lehúzom. Egy fél mosolyon számon nyugtázom, hogy egyel több a láncom. Ez már az after elmúlt évfél, félüveg borra ülsz a stégnél. Félig elszívott dekkel a tóban, üvöltöm, hogy úgy szalad. Mosoly a szádon, de érzed a tébolyt. Ez már félig a vég, és félig a kezdet. Még fél kézzel tartod, aztán elevezted. Fél lábbal a tóban, még ragyog a félbolyt. Fél mosoly a szádon, de érzed a tébolyt. Wow. Yes. Bravo, bravo. Aremikai. Ez a vokál mikor került fel? Nagyon jó a vokál, azt mi kijárkáltunk már a végén, és különösen az a tudat, hogy ugye ezt valaki hallja, és akkor szép, tiszta és olyan légies, de mi látjuk azokat az eltorzult 50-es férfi arcokat, akik ezt produkálták, ilyen arccal, de hát kérem, a művészet boszorkánykonyhája. Én nagyon szeretem ezt a dalt, nagyon örülök, hogy lett egy ilyen dalunk a Dalfutárban, büszke vagyok rátok. Nekem az ilyen daloktól talán mindig az az érzésem, hogy
hogy tudok lovagolni, és le tudom élni az életemet egy nő mellett. Szóval hogy valahogy úgy, érted, így és ez tényleg összeáll az egész. Van egy kis heroikus benne, szeretnélek szép sorban megdicsérni titeket, ahogy a dal létrejött. Bugikám, drága öreg barátom, nagyon jó dalt hoztál, nagyon csinálható dalt, és amiért külön megdicsérlek, hogy van egy pont, ahol szépen elengedted, mert megláttad, hogy itt koncepcióval érkeznek, és nem bizéltél azon, hogy még az a rész. Megláttam az exit táblát, kész. Igen. De lehetett volna, jogod lett volna vitatkozni még akkordokkal, vagy visszakérni a saját kompozíciódat, ezt nagyon szépen barátian tetted, hogy nem, és egyébként elindítottad egy nagyon jó irányba a dalt. Csongor, nagyon olyan szöveget hoztál, ami te is vagy, de ami illett a dalhoz, amiben már gondoltál arra, hogy ebből mi lehet, nem is tudván még, hogy majd Máté lesz, meg hogy Zolikáék milyen zenét játszanak hozzá. Szóval egy igazán klassz dalfutáros feladatot hajtottál végre, Köszönöm. Itt is végig aktív voltál, segítettél. És milyen vokál? Hoppá, mert hogy még te is vokáloztál. Rábírtuk. Igen. Majd erről később a jogdíjaknál azért ne feledkezz meg. 27%. Aha. Ott át a lány. Dandó Zoli és tisztelt zenekar, nagyon klasszat hoztatok ide, szerintem egy örök receptet, és azt is gyémánt formában, amiben nagyon-nagyon sok évnyi tudásotok, ízlésetek benne van, és én ennek külön örülök, hogy időnként a mai nagyon egyveleges világban ez a klasszikus zenecsinálás, ahogy ti gondoljátok, ez így megjelenik. Egyébként szerintem is nagyon jó dal, remélem ti is élveztétek. Gyönyörű helyszínen vagyunk, érted, minden lehetőség megvan rá a saját módunkon, hogy ezeket rögzítsük, és hát egy öröm ezeken a berendezéseken, meg ezekben a falakban, ahol ugye itt 80-as évektől fogva az összes élvonalbeli zenekarnak itt készültek a lemezei. Én hallom a kóbort kiabálni, hogyha ide közel Máté, már akkor megnyugodtam, amikor te először a dalt meghallgatva, és még a szöveget elolvasva, úgy kiszakadt belőled, hogy hú, ez én vagyok. Akkor ezt tudtam, hogy ez a nap, ez ma elsősorban arról fog szólni, hogy minden klappolni fog, de ez egyáltalán nem jelentett unalmat. Azt hiszem mindannyiunk nevében mondhatjuk, hogy akkor a hangod megszólal, akkor így mindenki azt mondja, hogy ja, rendben van, hogy ami az, ami ajándékokkal háláljuk ezt meg, de ezt előbb egy üzenet előzi meg, a dal érték, mint tudjátok, hiszen ezért van lerobbant és állandóan meghibásodó autótok, mert ezzel nem foglalkoztatok eleget. Nekem nincs is például. Neked nincs gitárt vettem helyette. Kéretik, jegyezzétek be az Artisjusnál. Én a Dandó Zoliból kinézem, hogy ezt komolyan veszi, de szinte bármelyik ötökből, de jelöljünk ki egy valakit, aki ezt a folyamatot elindítja. Ha már egy ilyen szép dalt szültünk, akkor legyen meg a születési bizonyítványa. Támogatónknak köszönhetően, főtámogatónk az iStyle, ajándékot kaptok. Ezt nagyon szokták szeretni, ez ilyen egyszerre mindent töltő órát, telefont én öröktöltőnek hívom, illetve egy felbecsülhetetlen értékű dalfutár póló, Jeli András grafikus is tervezésében. Igyekeztünk a méreteiteket figyelembe venni, bár az még ebéd előtt volt, úgyhogy ha valakire szorul, akkor elnézést kérünk. Ezt szépen ki fogom osztani, és ne felejtjétek, hogy ahogy a tavalyi évadunkban is volt, a főtámogatónk egy másik ajándék akciót is hirdet, Dandó Zolika. Nagyon szépen az köszönöm. évad dalszerzője díj lesz, ami értékes ajándékkal jár. Ezt a közönség szavazza meg majd, amikor az adásnak vége van, akkor közzétesszük, hogy milyen felületen. És Csabi és Feri, köszönjük. És ami ebben kicsit félrevezető, hogy mi ebben a játékban, tehát az évad dalszerzője szavazásban dalszerzőnek tekintünk mindenkit, aki szereplő, tehát mindenkire lehet szavazni. Az pedig, hogy az Artisjus felé a dalt hogy osztjátok fel, az a ti dolgotok. Lemezek, aranytollak, aláírások, vidám hangulat, Thank you. koktélok, lágy zene, dörmögő autók, hosszú hajak, 80-as évek, diszkó hangulat, karibi italok, és minden jó. Köszönöm. Ha
napokban rajta kaptam egy embert, amint a házunk falára lila festékkel az Imádom a dalfutárt feliratot mázolta. Megkérdeztem, hogy feliratkozott-e a YouTube-on, mire pironkodva bevallotta, hogy azt azért nem. Így most kénytelen lesz hónapokig lila arccal mászkálni. Jobban jár majd az a dalfutár szereplőnk, akit az évad végén az iStyle felületein az évad dalszerzőjének választotok, hisz ő a legújabb iPhone-nal gazdagodik. Az Instán és a TikTokon sok extra néznivalót találtok szereplőinkkel. És vegyetek dalfutáros holmikat, hisz ahogy a költő mondja, ha rád tör a shopping görcs, a popshop.hu-n vár a mörcs. A műsor és a tehetségek támogatója az iStyle. A műsort az OMV tölti fel energiával. Artisius. A dal érték. A produkciót támogatta az OTP Bank. A dalfutár mobilitási partnere a Renault. FIS.hu. Elégedett leszel. Mi vagyunk a saját kortársaink. Petőfi Kulturális Ügynökség. Unika. Együtt egy jobb életért. Itt az idő felfrissülni. A dalfutár támogatója a Coca-Cola.